Sziasztok gyerekek, én Bazsa vagyok, és egy történt egy kis probléma, hát utána néztünk a B-boy névnek, és sok négernek ez volt a neve. És megcsináljuk most a Csacsi Csabi challenge-et, és van nekem két segítőm, a húgom és a bátyámnak a barátnője. Sziasztok! Sziasztok! Na hát akkor ki kezdi? Én kezdem. Csacsi Csabi! Kettőnél kiakadt. Ez mi? Vége. Mondd ki. Hát de ez nagyon gáz. Ki bukott? Jó van. Hallom. Csacsi Csabi. Csacsi Csabi. Csacsi Csabi. 3. Csacsi Csabi. Nem áll. Csacsi Csabi. 5. Csacsi Csabi. 6. Kész, vége. Akkor Jászin, te jössz. De ne így! Istenem! Jó, 3. Akkor megint eljövök. Csacsi Csabi. Két forduló van, Bazsi. Like. Kettő. 3. 4. Nem szabad rádi. Ez a de, majd már nem tudod kimondani. Jó van, ez 5. 5 darab. Így is én nyertem, úgyhogy inkább nem csinálom meg. Akkor csináljunk egy sorrendet. Én vagyok az első, Bazsi a második, Jászmin pedig csodálatos harmadik helyet ért el. Ha ez a videó tetszett, iratkozzatok fel és nyomjatok rá egy lájkot. Sziasztok!